Ismét rövid filmek vették birtokukba az Apollo mozit október 16-án és 17-én. Az immár hetedik alkalommal megrendezett Malter Filmfesztiválra mintegy 1000 külföldi és 150 magyar alkotás érkezett be, azonban a versenyfilmek között csak magyar alkotások szerepeltek. A fesztivál ötletgazdája, Hutanu Emil elmondta, hogy évről évre rengeteg kisfilmmel örvendeztetik meg őket és a nézőket is. Én annak örülök a legjobban, hogy mindenfelől kaptunk filmet, ami azt jelenti, hogy jött minden filmes képzésből kisfilm, érkeztek független alkotások, és egészen profi alkotók is küldtek be hozzánk filmeket. És én annak örültem igazából a legjobban, hogy mindegynek volt olyan mondani valója, amik végül bekerültek a válogatásba, amiknél ez nem számít, hogy milyen iskolát kaptak, hogy honnan szerezték a tudásukat, önerőből vagy mesterek által, de sikerült elmondani nekik egy olyan üzenetet, amit mi érdemesnek találtunk arra, hogy be tudjuk mutatni a közönségnek. Idén a Malter Filmfesztivál első helyezettje Szövényi Lux Balázs Katapult című kisfilmje lett. Én igazából szerettem volna mondani egy mesét az embereknek a szerelemről. Ez egy szerelmes mese. És lehet azt mondani, hogy gyerek vagy ifjúsági film, de azt gondolom, hogy elég sokféle ember lesz szerelmes, és a szerelemnek van egy ilyen gyermeki része is, vagy tud lenni ennyire közvetlen, mint hogyha két gyerek viháncolna, amikor mondjuk két ember összeér és találkozik. És igazából ez egy távkapcsolat, egy létező távkapcsolat alapján írtam meg egy saját élményből. A kisfilm forgatása izgalmakat és kihívásokat is rejtegetett a szereplők és a készítők számára is. -10-be forgattuk a filmet, a nagy részét, és miután egy kisfiú a főszereplője, volt egy olyan napunk, hogy napközben volt -10, és neki mászókán kellett ülnie, és úgy vettük ezeket a jeleneteket föl, hogy ült a mászókán, mondjuk 10 másodperc forog a jelenet, lekaptuk onnan, bebugyuláltuk, átállás, utána vissza, szóval az időjárás ez brutális volt. Még azt mondd meg nekem, hogy tényleg pár percben hogyan lehet belesűríteni mind a mondani valót, mind a témát, mindent? Hát úgy, hogy nagyon hosszú lett, tehát hogy 27 perc lett, és igazából 27 perc az már a határán van egy rövid filmnek, ahol valahol ez egy nagyon problémás hossz is, mert egy rövid filmfesztivál sokkal jobban szereti az 5-10 perces filmeket. Én egyszerűen azt éreztem, hogy ennek az érzelmi részét, vagy ennek az érzelmi intenzitását körülbelül ennyi idő alatt lehet elmondani, és így ennyi idő alatt lehet felrajzolni ezeket a karaktereket, akikkel ez megtörténik. Az Alföld Televízió külön díját Vörös András Detó című rövidfilmje kapta. Az alkotás két nézőpontot mutat be egy műanyag ételhordóról. A filmtechnikailag ez egy érdekes kihívás volt. Sokat gondolkodtunk az elején azon, hogy ezt hogyan lehet úgy fölvenni, hogy egymást tudjuk úgy vágni, hogy ez egy értelmes sztorit adjon ki. Egyébként, mivel ez egy kisjátékfilm, ezért a másik, ami technikailag nehéz volt, egy kevés időnk volt forgatni, és ez is nyilván behatárolta a filmet. Egyébként meg Ervinhez annyit tennék hozzá, hogy én is korábban a reklámszakában dolgoztam, szövegíróként és rendezőként, és mielőtt elkezdtem a reklámszakában dolgozni, én igazából gyűlöltem a reklámokat, és én furcsa véletlenül során kerültem abba. Úgyhogy amikor Ervin ezt az ötletet elém rakta, akkor így meg tudtam érteni, hogy ez miről szól, és miért akarja ezt elmondani. A rövidfilmben megjelenő pozitív és negatív nézőpont párhuzamos váltakozása bár okozott némi kihívást a készítőknek, azonban az eredmény jól mutatja a kettő közötti egyensúlyt. Igazából az volt nehéz megoldani, hogy tényleg nagyon váltakozva kvázi egy folyamatos szöveg legyen az, ami mindkét részre releváns, tehát mind a két fél elmondhatta volna, és tulajdonképpen érezzük azt, hogy bárhol kicseréljük a kettőnek a mondatát, ugyanúgy folytatódik tovább ugyanaz a történet. A Malter egyik állandó zsűri tagja, Váró Kata elmondta, hogy a vírushelyzet miatt az utolsó pillanatig voltak kételyek azzal kapcsolatban, hogy megtarthatják-e a filmfesztivált. Ez végül sikerült, azonban a programnak számos izgalmas rendezvénye elmaradt idén. Tavaly hatalmas terveink voltak, és rengeteg mindenen kezdtünk el dolgozni az év elején. Ha minden sikerült volna, akkor a Malter egy igazi, egy sokkal nagyobb volumenű összművészeti fesztivál részeként valósul meg. Lett volna ugye a Deszínház is, amit Lakó Zsiga vezet, illetve aminek az előestéjén volt mindig a Malter díjátadó tulajdonképpen, illetve egy nemzetközi fesztivál lett volna, tehát határon túlról is hoztunk volna alkotókat, és
workshopokat terveztünk, egyéb izgalmas programokat. Na hát ebből aztán ennyi lett, amennyi ennyi lett, viszont nagyon örülünk neki, hogy ezt is egyáltalán meg tudtuk tartani. Tehát az utolsó pillanatig az az igazság, hogy nem is nagyon bíztunk abban, hogy sikerül megszervezni. Stábunk kíváncsi volt arra is, hogy a zsűri milyen szempontok alapján pontozza a rövid filmeket. Mindig nézzük a történetet is, a látványvilágát a filmnek, az üzenetét, tehát ez a három, de emellett azért az, hogy személyesen minket hogy szólít meg a film. Én azért nézem a színészi alakításokat is, hát azért van olyan film, volt olyan, amit többen azt láttuk, hogy jó volt a színészi alakítás, de mégsem gondoltuk annyira erősnek a filmet. Hát azért egy elég hosszú döntési folyamat ez, amíg sikerül leszűkíteni. Tehát egyrészt az, hogy már maga az, ahogy végignézzük a filmeket, hát ez mindenki így külön-külön, és aztán összeülünk, és hosszú órákon át beszélgetünk a filmekről, végigmegyünk, és igyekszünk szűkíteni a listát, illetve az még egy külön, tehát nem csak a vetítéseket megbeszélni, hanem az, hogy akkor még a díjak hogy oszladjanak meg, ez még egy külön. Ott már azért szavazni is szoktunk, tehát ott nagyon sokszor már tényleg szavazatokkal tudjuk eldönteni. A Malter Filmfesztivál díjátadó ünnepségének már harmadik évadot otthon Debrecenben az Apollo mozi. Magam sem gondoltam, hogy ennek ekkora jelentősége van, egészen addig, amíg nem kezdtem el a Malterban zsűrizni, és nem láttam azt, hogy ezek a kisfilmek mennyire jók. Tényleg nagy játékfilmeket megszégyenítő technika van, történetvezetés és színészi játék, és hát egyébként a magyar színész kamara nagyja felvonul ezekben a kisfilmekben. Fantasztikusan jó alkotásokat láttam idén, most már ugye harmadik éve, és szerintem ezeknek minél több emberhez el kéne jutnia. Nyilván ez nehéz, hiszen ezek a filmek leginkább megjárják a maguk fesztiváljait, aztán eltűnnek egy picit. Örülnék, hogyha lenne valami közösségi platform, ahol később felbukkannak, de egyelőre örülök legalább annak, hogy itt Debrecenben a Malteren a zömét meg lehet nézni. Nem maradt el idén a közönség szavazás sem, amelynek alapján a közönség díjat, úgy mint a második helyezést is, Fazekas Gyöngyi, a Narancsútlevél című rövid filmje nyerte el. Családias szeretetteljes légkörben tudjuk együtt. Köszönjük szépen!